Hát az elmúlt órán 8. Henrik feleségeivel fejeztük be az angol reneszánsz tárgyalását, ugyanis 8. Henrik személyével kapcsolatos mindaz, ami az angol reneszánsz stílust jelenti. Most a hat feleség egy érdekesség az európai történelemben, és igen sokan ismerik ezt a nem mindennapi családot, tehát úgy gondolom, hogy akkor menjünk végig, folytassuk helyesebben mondva a feleségek személyét. Hát Klívei Anna volt, akiről múltkor beszéltem, és hát ő volt az, aki olyan csúnyának talált a király, hogy a csúnyasága miatt váltotta le, és hát a következő feleség, Catherine Howard, aki udvarhölgyként került az udvarba, szó szerint, és hát nem a szilárd erkölcseiről volt közismert, tehát ő volt a következő feleség, de igazából ez a tulajdonsága, ez nem változott meg királynő, királynéként sem, tehát gyakorlatilag ő is elveszítette a fejét. A szó legteljesebb értelmében a Tower vesztőhelyén fejezték le, és az őt követő igen fiatal Catherine Parr már túlélte a királyt, tehát ő igazából nem erőszakos halállal halt meg. Na most, ami miatt érdemes beszélni, vagy érdekes beszélni 8. Henrik családjáról, hát ugye hat felesége volt, de gyakorlatilag egyetlen fiú örökös sem maradt utána. Egyetlen gyermeke élte túl az akkor igen gyakori gyermekhalált, és ő hát első Erzsébet királynéként ismerjük. Ő Boleyn Anna lánya volt. Na most, mivel Boleyn Annát lefejezték, hát itt egy probléma volt, hogy hogyan örökölheti a trónt az egyetlen életben maradt gyermek, aki a tetejében még lány is. Na most ezért igazából úgy oldották meg ezt a kérdést, hogy törvénytelen gyermeknek minősítették, ezt a címet is viselte, nem tiltakozott ellene, sőt, és olyan módon szerepelt ő a családfában, hogy ő a nagy Henrik fia, vagy lánya, tehát a nagy Henrik gyermeke, és törvénytelen gyermek, anyja ismeretlen. És miután hát az egyik legnagyobb angol uralkodó lett belőle, az egész angol gyarmatosítás gyakorlatilag az ő uralkodása idején kezdődött, az ember elvárná, hogy mai kifejezéssel élve rehabilitálja az édesanyját, nem tette meg. Végestelen végig törvénytelen származásúnak mondta magát, és 8. Henrik halálos ágyán örökbe hagyta, tehát végrendeletileg bízta rá az uralkodás folytatását. Tehát ő semmiféleképpen nem mentegette az édesanyját, és nem törvényesítette a szerepét az angol történelemben. Na most egyébként egy érdekes dolog még az is, hogyha az ember elgondolja, hogy hol vannak ezek a királynék eltemetve. Hát nem mindenkinek találták meg azonnal a sírját. Akiket lefejeztek, ők bent voltak fej nélkül a Tower vesztőhelyén, és nagyon érdekes módon néhány évszázad múlva, 1876-ban Viktória királynő volt az, 1876-ban, aki tulajdonképpen exhumáltatta 8. Henrik feleségeinek maradványait, és illő módon eltemettette
mind a hat szemét, és ő gondoskodott arról, hogy az angol történelemben ne dicstelenként szerepeljenek. Most van egy nagyon érdekes dolog, hogy Aragóniai Katalin, aki az első feleség volt, ő a mai napig a sírján állandó friss virág van, nem tudni, hogy kik helyezték el, és kik helyezik el állandóan mind a mai napig a friss virágokat, de ugyanúgy ápolják az emlékét évszázadok óta folyamatosan. Tehát valahogy az angol lelket Aragóniai Katalin szelleme úgy látszik mélyebben érintette, mint az összes többi királyné. És hát van még egy nagyon furcsa dolog, hogy az utolsó feleségnek, Catherine Parr-nak a sírja például véletlenül került elő. 1780-as évek elején úgy találtak rá, hogy a sírja fölött ilyen tivornyázó társaság szórakozásból kiásta a koporsót. Nem tudták, hogy ki van benne, de széles jókedvükben, idézőjelben, azzal szórakoztak, hogy látszik, hogy a földben alattuk egy koporsó, ássuk ki, nézzük meg, ki van benne. Így találtak rá a hatodik feleség maradványaira, és tulajdonképpen 1817-ben temették csak el tisztességesen egy vidéki kastélyban, és ő így a mai napig így van az ő nyughelye, így ismert. Hát azt hiszem, hogy az angol reneszánszról így röviden, meg a legérdekesebb dolgokat művészettörténetileg, meg így históriásan elmondtam. Majd, ha egyszer lesz rá mód, és viselettörténetről is beszélünk, akkor még majd néhány, akkor majd az öltözködésről fogok részletesebben beszélni. Itt a kezemben van Első Erzsébetnek az egyik képe, és annyit azért elmondanék róla, hogy ő egy rendkívül érdekes személyiség volt. Gyermeke nem született, egy nagyon, nagyon nagy uralkodó lett belőle, és az angol történelem tulajdonképpen az ő uralkodása alatt egy nagyon érdekes irányba ment el. A nagy gyarmatbirodalmak ő alapozta meg. Az ő uralkodása alatt az angol haditengerészet hatalmassá fejlődött, gyakorlatilag a spanyol flottának az ellenlábasa lett. Egyébként, ha az ember megnézi az ő róla készült festményeket, akkor ez a fajta, hogy úgy mondjam, észlény látszik rajta. Nagyon ugyan rengeteg mendemonda maradt fenn róla, hogy számos férfival volt intim viszonya, de ezek egyáltalán nem biztos dolgok, mert lényegében pletyka szinten maradtak fönn. Az viszont látszik, hogy hihetetlen gazdagság volt az ő idejében, az angol királyi udvarban, az öltözékein is látszik, és azt, hogy az akkori világ legnagyobb művészei festettek róla portrékat, az is látható. Itt van például az egyik leghíresebb képe, amelyet egy angol festő, Nicola Hilliard festette, és az a címe a képnek, hogy a Főnix. Ez egy híres portré Erzsébet királynéről. Hát nyilván azért Főnix, mert hogy elpusztíthatatlan és csodálatos és szinte mesebeli birodalom veszi körül. De igazából el lehet mondani, hogy nem volt szép, és még így megelőlegezve a viselettörténeti sorozatot, mikor meghalt, 3652 ruha maradt
a gardrób szobájában, úgyhogy hát mondhatni szeretett öltözködni. És akkor ezzel az angol reneszánsz témáját be is fejeztük. Ma még két olyan európai reneszánsz stílusról és két reneszánsz különlegességről szeretnék beszélni, amelyek hozzánk közel állnak, az egyik a lengyel reneszánsz, a másik pedig a cseh reneszánsz. Hát a reneszánsz az egy olyan stílus volt, amely az egész földrészen végigvonult, és ezt minden alkalommal elmondom, de mindenütt felveszi a nemzeti sajátosságot, és vannak olyan országok, ahol nagyon gyorsan megjelenik, és vannak olyan európai országok, ahova nagyon későn jutott el a reneszánsz. Igazából a legkésőbben az északi országokba jutott el, és hát azt hiszem, hogy azokról már nem is fogunk beszélni, mert kicsit távol vannak tőlünk. De itt a közelünkben például a lengyel reneszánsz, az lehet mondani, hogy magyar közvetítéssel került lengyel területre ez a művészeti stílus, és azért érdekes, mert az összes többi országba közvetlen itáliai művészek vitték el ezt a formavilágot. Egyedül Lengyelország az, ahova a magyar közvetítéssel került át, mivel Jagelló Ulászló magyar király volt. És Ulászló udvarából kerültek át a művészek, és így keletkezett lengyel területen is ez az egyik legeurópainak mondható stílus. Most, mivel általában az építészetről szoktuk elkezdeni egy-egy új stílusnak a tárgyalását, hát itt is ezzel kezdeném, ugyanis az építészet az a művészeti ág, amely a legmaradandóbb alkotásokat hozza létre minden egyes formában. Hát itt az egyik legjelentősebb és mai napig legismertebb reneszánsz épület együttes, hát az a krakkói Wawel. A krakkói Wawel, amely a középkortól kezdve egy óriási nagy vár erődítmény épület együttes volt, és román és gótikus formában egy hatalmas, nagy, jelentős épület volt, és a lengyel történelemben végigment évszázadokon keresztül a fontossága. Tehát az szóba sem kerülhetett, hogy lebontsák, az átalakítása viszont az megtörtént, és hát Magyarországról érkezett az az itáliai építőművész, aki elkezdte ennek a románkori és gótikus várrészeknek az átalakítását 1507-ben, és úgy hívták, hogy Francesco Fiorentino, tehát a budai királyi vár építésze volt, és így került át Lengyelországba Ulászló közvetítésével. Fiorentino a krakkói Wawelt, és akkor most nézzünk képeket róla, olyan módon építette át, hogy egy nagyszerű, hatalmas épület együttes jött létre, itáliai várkastély hatását kelti, és igazából két részletben történt meg ez az átépítés, de maradtak olyan részei, amelyeket nem változtattak meg. Így például egy csodálatos gótikus nagy középső torony az megmaradt, viszont ha már itt a magyar vonatkozása is elvitathatatlan, akkor azt kell mondanunk, hogy a Wawelba épített óriási székesegyház, mert azt is építettek benne, oda érdemes nekünk azért is elmenni, mert
A Zsigmondról elnevezett kápolnában Báthori István nyugszik, ott van eltemetve, mert mint tudjuk, ő lengyel király is volt. Krakó, amely az egyik legszebb lengyel város, hát igen látványos részei között talán az egyik leglátványosabb, a Nagyvásártér, amely egy óriási nagy reneszánsz épületet mutat a közepén, és ennek is az egyik legszebb része, az egy hatalmas nagy úgynevezett posztócsarnok, ahol a posztókereskedők árusították áruikat, ugyanis a textil az a reneszánszban és egész Európában mindenütt az egyik legfontosabb termék volt, mert a reneszánszban teljesedik ki az individuális szemlélet, amely hát az embert helyezi középpontban. Na most az ember milyen módon tudja a legegyszerűbben középpontba helyezni önmagát és saját fontosságát megmutatni, az az öltözködés. Tehát a reneszánsz öltözködéshez a textíliákra igen nagy kereslet volt. Na most az európai textilgyártás, hát gyakorlatilag ebben az időben még nagyon gyerekcipőkben járt, tulajdonképpen csak ilyen házi szövőszékek jöhetnének szóba, azok viszont nem alkalmasak a 15., 16. és 17. századi híres és látványos öltözékek előállítására, ezért egy óriási nagy kontinenseken átívelő kereskedelem indul meg, és ennek a textilkereskedelemnek az egyik európai központja volt itt a krakói óriási posztócsarnok. Na most ebben a csarnokban indiai sejmeket, kínai sejmeket, azon kívül Damaszkuszból származó olyan pamut árut, amely mind a mai napig viseli Damaszkusz nevét, Damaszt néven. Például, hogyha az ember az ünnepi fehér abroszokra gondol, és ezeket egy bizonyos szövési technikával készítve, mai napig is damasztnak hívjuk. Tehát ezeket a különleges textíliákat lehetett itt vásárolni. Egyébként az európai textilgyártás az Firenzében kezdődik el, és a bársonyt azt Firenzében kezdik szőni, és igazából ezt is itt ebben a hatalmas nagy posztócsarnokban lehetett vásárolni. Egyébként, hogyha látták a híres Zeffirelli filmet, a Napfivér Hold nővért, és ez ugye Szent Ferenc életéről szól, akkor ha aki látta, az emlékezhet rá, hogy Szent Ferencnek az édesapja is textil kereskedő volt, sőt, már textilgyártással is foglalkozott, és ebben a filmben lehet látni, hogy itt a 15. században, 16. és utána még a 17. is hogyan készültek az európai textíliák. Most még így folytatva a lengyel reneszánsz tárgyalását, Lengyelországban is az egyik leglényegesebb épülete volt a városoknak a városháza. És például nagyon kiemelkedő és rendkívül szép a poznani régi városháza, amely szintén itáliai művésznek az alkotása, akit úgy hívtak, hogy Battista Quadro di Lugano, tehát Lugánóból érkezett építőmester volt, és hát jellegzetessége, hogy tulajdonképpen egyszerre szerepelnek rajta gótikus elemek és reneszánsz lodzsák, és egy igen impozáns épület, amely Poznan város közelében mind a mai napig igen jó állapotban látható és kívülbelül megnézhető, belülről is gyönyörűségesen szép falfestmények díszítik, sőt még eredeti bútorzat is van benne.
Hát szerencsések, hogy nem pusztultak el. Ilyenkor az ember olyan szomorúan gondol a mi Visegrádunkra, amely ugye sok-sok helyreállítással jutunk el odáig, hogy néhány falmaradványt, meg egy összeállított kutat meg tudunk nézni, mert hát nálunk a szünet nélkül átvonuló hadak és az állandó háborúság az sajnos elpusztította azokat a reneszánsz emlékeket, amelyekre büszkék lehetnénk. Hát a várban is, fönt a múzeumban csak egy-egy kőablak keretet, vagy kapuboltozatot, vagy egy-egy kályha csempét láthatunk, de Lengyelországban azért sokkal több reneszánsz emlék van, sok régi polgárházat lehet látni, és meglehetősen bőtárgyi emlékekkel is rendelkeznek. Ami viszont érdekes, hogy a lengyel divatban, például ha csak egy kicsit így utalok arra, hogy a lengyel öltözködésben nem jelenik meg az olasz hatás, ott egy kicsit a magyar viselet hatása érződik, és ez nyilván a közös történelmünknek is az egyik eredménye. Hát a másik szomszédunk, akinek a 16. századi művészetéről még néhány szót mondanék, hát ez Csehország. Csehországban 1526-ban, és ez megint egy olyan dátum, amiről nem lehet nem gondolkodni, tehát amikor nálunk a Mohácsi vész volt, akkor került 5. Károly, német-római császár öccse a cseh trónra, első Habsburg Ferdinánd. Most 1526-tól kezdődik a felvilágosodás művészete Csehországban, mivel 5. Károlyról ugye elég hosszan beszéltem még néhány órával ezelőtt, hogy milyen jelentős szerepet töltött be nem csak Európa történelmében és a felfedezésekben, hanem a művészet pártolásában is, tehát természetes, hogy az ő öccse Ferdinánd, ahogy a cseh trónra került, gyakorlatilag ő is itáliai művészekhez fordult, és Prága átalakítását tűzte ki célul. Ugyan Prágában nagyon-nagyon sok, mind a mai napig rengeteg a gótikus emlék, de igen sok olyan reneszánsz épületet is találunk, csodálatos állapotban, és itt megint csak, hogy úgy mondjam, az irigység beszél belőlem, mert Prágát elkerülték a háborúk, és Prágában nem voltak bombázások, és nem voltak ágyúzások, úgyhogy Prágában nagyon sok minden eredeti formájában megmaradt. Így például az egyik leghíresebb reneszánsz épülete, az a prágai királyi vár nyári lak néven ismert, tévesen Belvederének szokták mondani, de ennek csak egy simán nyári lak az elnevezése, és mondhatni, hogy egy híres firenzei épület gyakorlatilag egy az egy lemásolásában, formájában került megépítésre. Brunelleschinek egy firenzei kórház épületét másolták át úgy, hogy itt királyi nyári lak szerepét tölti be. Most az említettem, hogy nagyon sok várkastély maradt meg csodálatos állapotban. Ezeknek a várkastélyoknak egy nagy része gótikus, de hát reneszánsz kastélyok is vannak szép számmal, amelyeket itáliai építészek építettek. Ilyen például Hradec várkastélya, amelyet Antonio Cometta épített, a másik pedig Moravski Krumlov híres várkastélya, amelyet Leonardo Bisseno nevű itáliai építőművész épített. Egyébként, ha így Prágára gondolok, akkor nem tudok nem arról beszélni, hogy a prágai királyi várban, hát amelynek egyrészt nagyon híres
a kertje, amely a reneszánsz kert művészetnek az egyik legszebb példája Európában, de van egy híres magyar vonatkozása is, hogy a királyi várban fönt a kolozsvári testvéreknek fennmaradt tökéletes épségben lévő leghíresebb szobra, a Szent György szobor látható. A Szent György szobor, amely mondhatni, hogy korábban készült, mint az itáliai Quattrocento szobrok, csak hát szokás szerint mi nem tudjuk, hogy úgy mondjam, menedzselni magunkat. Kolozsvári Márton és György, akik az akkori Európa leghíresebb szobrászművészei voltak, sajnos számos művük elpusztult, de a Szent György, mivel Zsigmond, aki luxemburgi Zsigmond, aki magyar király is volt, meg cseh király is volt, annyira szerette ezt a szobrot, hogy magával vitte Prágába, és hát azóta Prágát díszíti ez a igen híres bronzszobor. De Prágával kapcsolatban még egy-két érdekességet elmondanék, hogy hát az egyik leghíresebb reneszánsz templomuk az úgynevezett Tin templom, amelyben a korabeli Európa leghíresebb csillagásza Tycho Brahe sírja is található. Egyébként Prágával kapcsolatban az ember tragédiája is az embernek eszébe kell, hogy jusson. Ugye a prágai kép, amely Ádám, akivel kapcsolatban ugye ott felmerül nem csak a csillagászat, hanem a csillagjóslás is, mert Prága erről is híres volt. Most a reneszánsz emlékeivel kapcsolatban a legszebbek tulajdonképpen azok az óvárosi utcák, amelyekben sok-sok kicsi és még kisebb épület látható, talán az egyik leghíresebb ilyen reneszánsz része Prágának az úgynevezett aranycsinálók utcája, amely gyakorlatilag egy házsort jelent fönt a vár tetején, és egészen parányi kicsi többszintes épületekből áll ez az utca. Érdemes megnézni, be lehet menni, és ezek az épségben maradt kis házak mutatják a legjobban a korabeli életnek a formáját. Az alsó szinten vannak azok a műhelyek, ahol mai szóval az ékszerészek dolgoztak és árusítottak, tehát azért aranycsinálók utcája. Azon kívül a középső szinten volt a konyha, és az ehhez kapcsolatos, ma úgy mondanánk, hogy nappali, tehát ahol gyakorlatilag az élet legnagyobb részét töltötték az emberek, és a felső, a padlás szinten, itt a padlást úgy kell elképzelni, hogy ezek igen magas háztetők és lejtős, erősen lejtős háztetők, mert hogy itt azt a hómennyiséget, amelyet Prága minden évben megkap, tehát azt le kellett valahogy csúsztatni az épület tetejéről. Ezért a padlástér igen alkalmas volt arra, hogy lakó területként is használják, és a padláson laktak a gyerekek, ott volt a gyermekek világa, és hát a padlásokon volt néhány eldugott olyan műhely is, ahol az alkimisták dolgoztak, mert hogy Prága arról is híres volt, hogy igen sok alkimista dolgozott, és hát mondjuk ugyan az aranyat akarták alakítani ólomból, de a kémia tudománynak ez az egyik nagyszerű kiinduló lehetőséget biztosított, mert a kísérletezések folyamán számos olyan vegyület jött létre,
amelyet mind a mai napig a gyógyszergyártásban és az élet egyéb területein is tudnak használni. A prágai középkori élettel kapcsolatban egy olyan művészet alakul ki, és egy olyan stílus, amely egy nagyon érdekes keveréke, talán mind a mai napig érezhető a nyugat, tehát a német művészetnek, a német stílusnak, és egy különleges szláv mentalitásnak a keveréke, amely gyakorlatilag a reneszánsz idején is már látszik, de ugyanakkor, ha az ember végig gondolja, és most így, ha végigvesszük azt a sort, amelyet Itália művészetének tárgyalásával elindítottunk, akkor azt kell mondani, hogy itt megmaradt egy olyan különleges hangulat, amely igazából a gótikára épül. Minden népnek másfajta stílus érinti meg igazából a lelkét, és ezt nem győzi az ember eléggé hangsúlyozni, hogyha a mi ízlésünkre gondolok már, mint a magyar ízlésre, akkor a legmagyarabb stílusnak lehet mondani a román kort. De Európa számos népe, és főképpen az északi országok azok, ahol valójában a gótika az, amely a legsajátabbuk. És ha a reneszánszról beszélünk, például Lengyelországgal kapcsolatban, Csehországgal kapcsolatban, vagy Angliával kapcsolatban is, akkor is a gótika az, amely az alapot szolgáltatja, és erre gyakorlatilag, mint dekoráció úgy kerül rá a reneszánsz stílus. És hát itt a cseh élettel kapcsolatban is el lehet mondani, hogy például, ha a viseletükről lesz majd mód egyszer részletesen beszélni, akkor itt egy nagyon különleges dolgot kell elmondjak. A cseh reneszánsz öltözködés az például a spanyol viseletekre épül, és hát itt akkor elég utalni arra, hogy 5. Károly spanyol királynak az öccse volt az, aki az egyik legnagyobb cseh királynak mondható. Hát akkor majd a jövő órán folytatjuk a 17. századdal, amely egy igen érdekes század, egy átmenetet biztosít, egy átmenetet mutat, egy újabb nagy, mindent elsöprő divat irányzatról, és a divatot itt idézőjelben mondom, ami majd a barokk stílus lesz, de a reneszánsz és a barokk között volt még egy nagyon-nagyon érdekes világ, és ezt a következő alkalommal fogjuk megbeszélni. Köszönöm.